és gyakran azt hallom, hogy Budapesten beszélnek az emberek angolul vagy németül, de vidéken nem. És te mit gondolsz erről? Ez igaz? Én ezzel teljesen egyetértek, és a budapesti diákjaim mindig arra panaszkodnak, hogy amikor mindig mondom nekik, hogy hát de tessék használni a nyelvet, tessék próbálni beszélgetni magyarul. A budapesti diákok mindig arra panaszkodnak, hogy jó, jó, de én elkezdek beszélgetni magyarul, és mindenki angolul beszél. Aha, Azért, mert ilyen rosszul beszélek magyarul, és mondom, hogy nem, nem, csak örülnek, hogy tudják gyakorolni az angolt aha, valakivel. Tehát, hogy nem, szerintem ez csak azért van, mert a budapesti emberek sokkal nyitottabbak, és ők szeretnék gyakorolni az angolt. aha, Mm, aha. és az is igaz, hogy amint viszont kilépünk Budapestről, megváltozik a szituáció, és nem nagyon tud senki. A másik stratégia, amikor hangosabban kérdezem, és akkor majd érti. Egyszer utaztam vonattal valahova Kelet-Magyarországra, és elaludtam a vonaton, és akkor arra ébredtem, hogy ült mellettem egy néni, és így kiabál, hogy füzes abonyban kell leszállni, érti? És akkor így láttam, hogy egy srác volt ott, nem beszélt magyarul, és láttam, hogy ő próbált segítséget kérni, és volt papírja, tehát a néninek csak mondani kellett volna, hogy igen, igen, most, igen, itt Füzesabony, jó. Nem? Ő szép, komplett magyar mondatokat mondott, de hangosan, és akkor én segítettem angolul, hogy mit kell csinálni. Igen. Akkor szerinted, de te is azt mondod, hogy Budapesten jól beszélnek a magyarok, angolul vagy németül, de hogy vidéken nem. És vidéken miért nem beszélünk magyarul, szerinted? Hmm, ez jó kérdés. Hát biztos, hogy azért, mert szocializmus volt Magyarországon. Aha. És ugye hát nem nagyon lehetett utazni sehova, nem nagyon találkoztak az emberek külföldiekkel. Az egyetlen nyelv volt, amit lehetett tanulni, az az orosz volt, de ugye pont azért passzív rezisztencia, ezért ugye nem tanultak az emberek oroszul, meg lusták is voltak, tehát hogy még az emberek nem nagyon találkoztak külföldiekkel. Aztán a rendszerváltás után szerintem nem voltak jó nyelvtanárok az iskolákban, Aha. és ugye eltartott egy darabig. Most már szerintem azért a mi generációnk is, meg a nálunk fiatalabbak aztán már tényleg tudnak beszélni nyelveket. Kisunok hugom, 14 éves, 13, és megy felsőfokúzni angolból a jövő héten. Képzeld. C1-es vizsgát Ja, csinál C1-es 13 vizsgát csinál évesen. 13 évesen. Ó. Ja, És ja. ő iskolában tanult angolul? Iskolában, de szerintem nem azért, mert a falujukban olyan jó a tanár, hanem YouTube. Te most tanulsz még finnül? Hát most fogom lassan abba hagyni, mert ugye Aha. megszakadtak a diplomáciai kapcsolataim Finnországgal, És nincs motivációd most már. és nincs motivációm most már. Mhm. Spanyolul fogok tanulni. Tényleg? Én is. Te mikor akarod kezdeni? Ö, Csináljuk együtt? Ja, nem, én nem vagyok jó diák, meg jó partner ebben. Csak kíváncsi vagyok, hogy mikor, hogy mennyire komoly ez a dolog. Hmm, eléggé szerintem. Aha. Nekem is a spanyol a következő, mert van egy listám, és ugye most tanulok csehül, és azt terveztem, hogy ha már nagyon jól beszélek csehül, akkor kezdem a spanyolt. De most úgy döntöttem, hogy nem akarok várni. Egyszer olvastam valahol, hogy az olyan munkahelyen leszel sikeres, ahol azt szereted csinálni a munkát, abban a munkában leszel sikeres, amit szeretsz csinálni, vagy abban leszel jó, amit szeretsz tanulni. Tehát, hogy most erőből próbálni csinálni valamit, Mhm. akkor az úgy nem lesz sikeres, nem fog eredményt hozni. Ugyanakkor viszont, ha meg fontos, hogy ezt csináljuk, hogy ezt elérjük, akkor meg kell találni a módját, az utat, hogy lesz öröm a tanulás. Tehát, hogy, hogyha majd valamiért magyarul kell tanulnom,
akkor, de ugyanakkor utálom, akkor azért próbáljunk meg olyan módszereket Aha. kitalálni, amit szeretünk csinálni, mert csak az lesz sikeres, amit szeretünk csinálni, csak abban leszünk sikeresek. Igen, ez nagyon igaz, szerintem is. Attól félek csak, hogy a spanyol túl könnyű lesz a cseh után, és ezért elmegy a fókusz. Mert hogy csehül is akarok tanulni tovább, és hogyha elkezdem a spanyolt, attól félek, hogy nem fogok tudni. Olyan sok sikerélményed lesz, hogy Mhm. én imádom leírni a szavakat, amiket látok, Aha. mert nekem segít emlékezni egy szóra. Én nagyon nehezen tanulok új szavakat, egyszerűen nem tudok emlékezni rájuk, és szerintem meg eleve nehéz is, mert egy szó az egy kép is, meg egy hang is, meg egy jelentés, valami absztrakt dolog a fejünkben, tehát hogy tök nehéz ezt a három dolgot nekem összekapcsolni, és nekem nagyon sokat segít az, hogy leírom, és amikor nem tudom, tehát hogy látom a képet is a fejemben, ahogy láttam leírva a saját kezemmel.